Sziasztok, köszöntök mindenkit, Robi vagyok. Most egy unboxing videóval jelentkeznék, méghozzá egy Welli Oldtimer kiadású modell lesz, mivel én ugye BMW fán is vagyok, így régebb óta szerettem volna beszerezni ezt a modellt, egy BMW 328-as, mert egyébként is én nagyon szeretem a 20-as, 30-as évek beli autókat, és hát most az egyik üzletbe sikerült rátalálnom, és ezt most be fogom nektek mutatni. Maga a doboza egész mutatós, egész jól néz ki, egész tetszetős. Így körbe mutogatom. Így néz ki a hátulja. Ez lenne az alja. Egész tűrhető a doboza. És akkor bontsuk is ki. Egyébként ezt a modellt, amíg kibontom, addig megpróbálok a történetéről beszélni egy kicsit. 1936-ban kezdték el gyártani, németországi Eisenachban, és egész 1940-ig készült összesen 464 darab belőle. Hát azért ért véget ilyen hamar a gyártása, mivel a háborúban lebombázták az Eisenachi gyárat, így aztán ketté tört a karrierje. Hát ugye itt a szokásos Welli talpazat, ezt lecsavarjuk. A motorját tekintve egyébként egy 1971 köbcentis motor, építettek bele egy 6 hengeres, 80 lóerős motort, de készült belőle sportváltozat is, az tudott 135 lóerőt is. Kis érdekesség egyébként, hogy 99-ben beválasztották az évszázad autóinak a 25-ös elit mezőnyébe. Hát, közben nem akarja elengedni. Na most talán sikerült. Ezeket félretesszük. Na, így néz neki a modellünk. Egyébként kicsit kutakodtam a neten, és annak ellenére, hogy ilyen kevés darab készült belőle, azért Magyarországra is került egy néhány darab. Például a 30-as évek végére Horthy Istvánnak is volt egy ilyen, vagy volt Festeti Csernő grófnak, Kóner Auguszta bárónénak is volt egy példány. De viszont a háború után ezek a példányok többször is gazdát cseréltek, és így került egy példány például idősebb Kesjár János birtokába is. Na hát, nagyjából ennyit úgy röviden, tömören a történetéről, akkor nézzük is a modellt. Hát, a kidolgozását nézzük. Ez a BMW Vese, a vesének nevezett hűtőrács ugye szépen meg van festve. Az elején szépen meg van festve a BMW embléma. Megpróbálok rámutatni. Egész tűrhető, bár a sarka mint a kicsit le lenne kopva. Hát a lámpa az nem a legjobb. Ilyen krómozott műanyag. Ki van dolgozva szépen, ugye
motorháztetőt 2 ilyen bőrszíjjal fogadták le. A csatok is ki vannak dolgozva. Hát külön sajnos nincs kifestve. Kerekei is szépen ki vannak dolgozva, meg van mintázva. Itt az embléma, ugye középen van egy BMW emblémát, ugye itt lemaradt. Hátulja. Itt ugye ez volt, hát ez elég csúnyára sikerült. A benzintank beöntő nyílás. Itt lehetett tankolni, itt a rendszámtábla. Hát a lámpának elje megvan, de sajnos kifestve nincsen. A pótkerék szépen megvan, itt szép a pótkerék. Hát kár, hogy a hátulja nincsen kidolgozva szebben. A másik oldala. Az ajtók nyithatók. Ugye ezt az úgynevezett öngyilkos ajtókkal szerelték föl, ami ugye visszafele nyílott. Viszonylag könnyen nyílik, meg tudjuk nézni a belterét is. A műszerfal sincs kidolgozva, ugye a műszerek ilyesmi, hogy megvan rajta mintázva, itt a kesztyűtartó is meg van mintázva, hát külön kifestve nincs. Az ülés viszont egész jól néz ki. Látható benne a váltó. Könnyen nyílik az ajtaja. Nem szorul, nem lötyög. Akkor még nézzük meg az alját. Ugye a zsanér az például nincs kidolgozva, ugye itt kívül volt az ajtózsanér, itt valahol. Ugye ez sincs kidolgozva. És első ránézésre ez egy versenypéldány lehet, mert ott nincsen neki vászonteteje, a versenyváltozat volt ilyen nyitott. Az utcainak volt itt a pótkerék előtt egy ilyen vászontető. Ez valószínűleg egy ilyen versenyváltozat lehet ugye első ránézésre. Hát látjuk, hogy itt elől sincs kidolgozva az index egyáltalán. Kerekek gurulnak. Na hát ilyen az alja. Hát egész rendben van. BMW 328-as. Na, a kipufogó ki van dolgozva. A hátsó laprugók ki vannak dolgozva. A benzintank. Na hát ennyi lett volna ez az unboxing videó. Remélem, hogy tetszett. És akkor majd jelentkezem a következő videóban. Köszönöm, hogy megnézted. Ha tetszett, lájkoljátok. És akkor ennyi lett volna ez a videó mára. Sziasztok!